Szeretettel köszöntök mindenkit, és még mielőtt bárki a moderátorokhoz szaladna, szeretném arra felhívni a figyelmet, hogy ma a kezemben tartott valamennyi fegyver engedély nélkül szabadon vásárolható, illetve otthon védelemre vagy birtokvédelemre használható fegyver egészen 2023-ig. Ugyanis az elmúlt napokban benyújtott Semmilyen Zsolt miniszterelnök helyettes az országgyűlésnek egy olyan törvénymódosítást, amely 2023-tól betiltja a gumilövedékes fegyvereket Magyarországon, és jelentősen szigorítani fogja a gázriasztó fegyverek tartását, viselését is. Tehát innentől kezdve gyakorlatilag el lehet majd felejteni a gumilövedékes, illetve gázriasztó fegyvereket önvédelmi célból. Annyi azért jó ebben a törvényjavaslatban, hogy a 2023-ig megvásárolt gumilövedékes fegyvereket azonban meg lehet tartani. Meg is mutatom egyébként, hogyha valaki nem hiszi el, hogy ez egy gumilövedékes fegyver, ami itt a kezemben van. Itt van egyébként az a töltényűr, ahova be lehet rakni egy 17,6 mm-es gumi golyót, meg is mutatom egyébként, hogy miért. Ezt a gumi lövedéket egyébként ezt be kell zsírozni, mielőtt ide ezt behelyezzük, és mögé pedig ide egy ilyen 9 mm-es riasztó patront kell tenni, és hát hogyha utána kibiztosítjuk, akkor 2 lövést le lehet ezzel adni, 140 zsullal röpülnek ezek a gumilövedékek, ez gyakorlatilag az egyik legerősebb ilyen típusú fegyver, egyébként jó kis magyar gyártmány, de mutatok gumilövedékesből pisztolyt is, ami szintén magyar gyártmány. Ehhez már 15 mm-es gumi golyókat lehet betölteni. Ez egy keserű úgynevezett rivans, ami szintén ugye egy ilyen elől itt a revolver tárában megtölthető fegyver, mögé pedig szintén 9 mm-es riasztó patront kell tenni, és hát ez ugyanúgy szól egyébként, mint egy éles lőfegyver, ugyanolyan hangot ad ki. Most nem mutatom meg, hogy milyen egy lövés, pedig nagyon szeretném, de azt inkább lőtéren ajánlott gyakorolni. Található olyan felvétel a YouTube-on, ahol lőnek vele, azt is meg lehet tekinteni. Itt az oldalamon pedig egy gázriasztó, ez egy ilyen kis Walther, példaképpen ebbe lehet riasztó lőszert, illetve gáz lőszert is tenni, ez is egy nagyon jópofa dolog. Vagy például mutatok maradva ugye a jó kis keserű műveknél, ez egy Parabellum, ez például egy élesből átalakított és gázriasztóvá szűkített változat. No hát, ilyen fegyverek 2023-tól már nem nagyon lesznek civil, törvénytisztelő, adófizető állampolgárok birtokában, ugyanis a magyar kormány sajnos engedett az Európai Unió direktívájának. Az Európai Unió ugyanis most már látható módon, és sajnos ehhez asszisztál egy kicsit a magyar kormány is, nem a törvénytisztelő, becsületes, adófizető, európai, tehát azon belül magyar állampolgárokat védi a bűnözőkkel szemben, hanem a bűnözőket védi, ugyanis a bűnözőket természetesen nem fogja érdekelni ez a törvényjavaslat sem, az új fegyvertörvény sem fogja őket korlátozni, hogyha ők be akarnak törni az otthonunkba, akkor ők akár éles lőfegyverrel is ránk támadhatnak, mi viszont 2023-tól nem tudunk majd vásárolni mondjuk olyan gumilövedékes fegyvereket, amelyekkel mondjuk 3, 4 vagy 5 méteren belül azért meg tudnánk állítani ezeket a bűnözőket. Az Európai Unió egyébként nem először mutatja meg azt, hogy nem az Európai Unió adófizető, tisztességes, becsületes állampolgárainak az érdekeit képviseli. Ugye annak idején mondjuk az ókorban a rabszolgákat arról lehetett megismerni, hogy nem hordhattak fegyvert. Ugye most az Európai Unióban ez a helyzet, és ha már az elején említettem a moderátorokat, akkor arra is szeretném felhívni a figyelmet, hogy a YouTube
őshazájában, az Amerikai Egyesült Államokban éles lőfegyverrel is megvédhetik magukat a tisztességes, adófizető, becsületes állampolgárok. Az Európai Unióban és sajnos 2023-tól Magyarországon is azt láthatjuk, hogy teljesen kiszolgáltatottak, védtelenek lesznek a magyar tisztességes, becsületes emberek, hogyha mondjuk az otthonukban rájuk törnek. Képzeljük el, hogy egy munkában megfáradt idős házaspár, aki otthon alszik a saját otthonában, és mondjuk rátör egy 30 éves ereje teljében lévő bűnöző, vagy akár két bűnöző, akkor legfeljebb a fél kiló kenyerét dobhatja 2023-tól hozzájuk, hiszen még a gumilövedékes fegyverek is betiltásra kerülnek. Itt hadd jegyezzem meg, hogy ugyanez az Európai Bizottság, ugyanez az Európai Unió 2006-ban néma maradt, amikor ennél az előbb mutatott fegyvereknél is nagyobb erejű gumilövedékes puskákkal lőtték a tisztességes magyar tüntetőket, polgárokat Budapest utcáin. Tehát úgy látszik, hogy csak akkor engedélyezett a gumilövedékes fegyverek használata, hogyha a becsületes európai magyar polgárokat kell megtámadni vagy lőni vele. De egyébként, hogyha valaki a még inkább hagyományos formákat kedveli, akkor muzeális tárgyként egyébként ez is tartható továbbra is 2023 után is az otthonainkban. Egyébként nem ez az első eset, amikor úgy tűnik, mintha az Európai Unió vezetői, sőt a legtöbb kormány politikusai elmebetegek lennének, hiszen például az elmúlt hónapokban a finn kormány 2,5 millió eurót szánt arra, hogy olyan idióta, nevetséges kisfilmeket készítsenek Finnországban, amelyek véleményük szerint majd vissza fogják tartani azokat az erőszakoló gépeket, akik leginkább bevándorló hátterűek, a finnországi esetekben szomáliai, afgán, olyan bevándorlókról beszélünk, akik finn lányokat erőszakoltak meg, tehát azt hiszi a kormány, hogy az ilyen és ehhez hasonló nevetséges kisfilmekkel ezeket az afgán vagy éppen szomáliai nemi erőszaktevőket meg lehet állítani. De nem csak a finn kormánynak ment el az esze, például egy svéd professzor, Magnus Söderlund szerint a túlnépesedés miatti fenyegető élelmiszerhiány okán rá kellene szoknunk a halottak elfogyasztására, evésére, tehát a kannibalizmusra. Ez már csak azért is tűnik hihetetlen elmebetegségnek, mert nem az európai népek azok, amelyek robbanásszerűen szaporodnak, tehát nem itt van Európában túlnépesedési probléma, nem a svédek azok, akik annyira szaporodnak, hogy egyszerűen már nem lesz hely a Földön vagy Európában az élelmiszer termelésére. Hát Magyarországon kevesebben élünk jelenleg, mint mondjuk a 80-as években, miközben ugyanannyi termőterületünk van. Hát ez is mutatja, hogy Európában valami miatt jelenleg azok az emberek tudnak vezető véleményformálóvá válni, akiknek teljesen elment a józan esze. Annál is inkább, mert hogyha ez a svéd professzor, Magnus Söderlund épeszű lenne, akkor azt is tudná, hogy Európán kívül éppen azokon a területeken, ahol ez a túlnépesedés problémát jelent, néha még bizony megjelenik a kannibalizmus, például az Indonéziához tartozó Pápua-szigeten, ami nem ugyanaz, mint Pápua-Új-Guinea, bár hagyományosan, kulturálisan ott is volt kannibalizmus. De az Európai Unió nem csak így bizonyította be azt, hogy teljesen őrültek vezetik, például amikor ez a mostani koronavírus járvány kitört Európában, egyébként pont amiatt, mert az Európai Unió vezetői nem voltak hajlandóak az EU külső határait lezárni, ugyanúgy, mint ahogy a migránsok előtt sem akarták soha lezárni, ugyanúgy a vírus előtt sem zárták le, de amikor ez a járvány kitört, akkor ma már tudjuk, hogy a leginkább érintett Olaszországot az Európai Unió teljesen magára hagyta. Eközben az Európai Unió a járvány kitörése óta folyamatosan
euró 100 milliókat küld Európán kívüli országok támogatására. Vegyük sorba ezeket. Az Európai Unió közel 240 millió euró támogatást nyújtott a közel-keleten található szír menekülteknek. 2020. március 28-án az Európai Unió bejelentette, hogy 250 millió eurót fog biztosítani Tunéziának az új koronavírus terjedésének és társadalmi-gazdasági következményeinek leküzdésére. Március 25-én az Európai Unió megerősítette, hogy 129 millió euróval támogatja az úgynevezett legsebezhetőbb országokat, tehát nem európai országokat a WHO-n keresztül. Március 4-én a bizottság további 31 millió eurót különített el a burmai és a bangladesi muszlim vallású rohingya emberek megsegítésére. Március 3-án az Európai Unió 130 millió eurót adott a szudáni emberek támogatására. Február 28-án az Európai Unió 10 millió euró összegű kiegészítő támogatást bocsájtott ki a kelet-afrikai sáska invázió leküzdésére. Február 27-én az Európai Unió 11,45 millió eurót sürgősségi segélyként küldött a Burkina Faszói, tehát afrikai humanitárius és biztonsági válság kezelésére. Február 24-én az Európai Unió 15 millió eurót különített el Afrikában, beleértve a szenegáli Pasteur Dakar intézetben olyan intézkedések támogatására, mint a gyors diagnosztizálás és az epidemiológiai megfigyelés. Február 20-án az Európai Unió 21 millió eurót küldött Pakisztánban és Iránban élő afgán menekültek számára. Február 19-én az Európai Unió 1 millió eurót bocsájtott ki úgynevezett kezdeti sürgősségi segélyként a sáskák inváziójának megakadályozására Kelet-Afrikában. Tette ezt az európai vezetése ahelyett, hogy mondjuk megvédte volna az Európai Unió külső határait, amely az elmúlt hetekben, hónapokban sem történt meg. Ez egészen odáig fajult, hogy a tegnapi napon a görög-török határon, tehát az Unió külső határán török katonák rálőttek a járőröző Frontexesekre, német és görög nemzetiségű járőrökről beszélünk. Teljesen nyilvánvaló, hogyha az Európai Unió ezt az öngyilkos politikát tovább folytatja, akkor az európai népeknek vége, vagy kihalunk, vagy gazdasági összeomlás vár az egész Európai Unióra. Ugyanakkor még jó magam, aki annak idején az Európai Uniós csatlakozásunk ellen kampányoltam, illetve szavaztam is, ma már ki kell, hogy jelentsem, hogy a magyar kormányok bűnös árulása és mulasztása miatt Magyarországon megszüntették a nemzetgazdaságot, a GDP-nket az Audi és a Mercedes adja, így aztán Magyarország jelenleg nem önállátó, tehát nem tudnánk egyik napról a másikra az Európai Unióból kilépni. Annak érdekében, hogy a magyar nemzetgazdaságot helyreállítsuk, visszaállítsuk, a következő napok, hetek folyamán vállalkozókkal, gazdákkal fogok találkozni, és egy olyan koncepciót fogunk elkészíteni, amelyet leteszünk a magyar kormány asztalára, illetve a magyar közvélemény elé fogunk tárni, és most van egy olyan lehetőség a magyar kormány előtt a járványhelyzet miatti gazdasági talpraállításra fordított hatalmas pénzek, források tükrében, hogy megtegye azt, amit a 90-es években, vagy akár az elmúlt 20 esztendőben egyetlen egy magyar kormány, egyetlen egy magyar országgyűlés sem tett meg. Enélkül azonban Magyarországnak nincs jövője. Arra kérek tehát mindenkit, ennek a videónak a nézőit is, hogy kommentekben, hozzászólásokban mondják el az ötleteiket, javaslataikat, hogy hogyan lehetne akár az Európai Uniótól teljesen független nemzetgazdaságot felépíteni, és mindenkit arra kérek, hogy az itteni hozzászólásokon túl látogasson el a blog platformomra, a torockai.info-ra, ahol elkezdünk egy közösségi hálózatot építeni, és ennek a közösségi hálózatnak az első feladata ennek a nemzetgazdaság helyreállításának, felépítésének célját szolgáló programnak a kidolgozása lesz. Szeretném, hogyha ezt közösen tennénk meg, és mindenki aktívan elmondaná a saját véleményét. Köszönöm.